Hát szeretettel köszöntelek benneteket az Úr Jézus nevében. Szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy van egy jó munka, ami mostanában indult el Mezőberényben is. Ott Süveges Szabolcs Imrének az öccse munkálkodott, de aztán sajnos az a munka leépült. De a testvérek, akik ott vannak, azok igénylik, hogy újból létrejöjjön ott egy gyülekezet. És aztán valahogy Imre így hazament, mert ugye Süveges apostol testvérünk onnan származik, Mezőberényből, és hazament, és a testvére is ott volt, és mondta a testvére, hogy vannak egy néhányan, akik nagyon igényelnék, és nagyon szeretnék, hogy újból a gyülekezet beinduljon. Utána kimentek a városba is, ahogy ott a fő tér környékén sétáltak, oda jöttek hozzájuk emberek, fölismerték Imrét, és mondták, hogy nagyon hiányzik nekik a gyülekezet, hogy legyen valami gyülekezet itt ebben a városban. Úgyhogy azóta már egy házi csoport, egy 15 ember elkezdett összejárni, és bekapcsolódtak, neten keresztül nézik a Kádár utcai istentiszteletet, és hát azért imádkozunk, hogy ott újból egy erős gyülekezet létre tudjon jönni. A másik pedig, hogy júniusban lesz egy felekezetközi evangelizáció, aminek a szervezését mi adjuk, Omega Hálózat, de nem csak az Omega Hálózat, hanem több apostoli és budapesti karizmatikus gyülekezet is bekapcsolódik, más karizmatikus gyülekezetek is. A Deák téren, most úgy néz ki, hogy a Deák téren lesz felállítva egy színpad, és ott lesz esténként istentisztelet, evangelizáció. Ez a felnézek. Tudjátok, van egy ilyen munka, hogy plakátot lehet örökbe fogadni, és akkor arra a plakátra valami ütős mondat van írva, hogy Jézus szeret téged, vagy Jézus nem mondott le rólad. Tehát olyan mondatok vannak, és ezt az evangelizációt is ennek a missziónak a neve alatt fog zajlani, ami június 21-től 23-áig lesz, és ebben mi is valamilyen módon részt veszünk. Hát valamilyen módon megyünk, és evangelizálunk. Napközben utcai evangelizációk lesznek, este pedig egy színpadi evangelizáció. Egy istentisztelet jellegű. Csak hogy tudjátok, és tudjatok úgy tervezni, hogy ez megtörténjen. És ott legyetek, és ne maradjunk ki. És ez nagyon fontos, hogy ne maradjunk ki. Kedveseim, van két témám, az egyik az egy erős téma, érett, felnőtt keresztényeknek való, a másik pedig egy lájtos buzdítás, bátorítás. Melyiket szeretnétek? Ami föllelkesít, vagy ami Uram, könyörülj rajtunk. De nem, azért nem lesz élezve. De ami nagyon fontos, hogy tudatosan harcoljatok a langyosság ellen, a közömbösség ellen. Érzitek, hogy évről évre egyre nagyobb a nyomás az egész világon, rajtunk is, hívőkön, azért, hogy ellangyosodjunk,
hogy ellájtosodjunk, hogy elveszítsük az élő hitünket, reménységünket, és már csak a keresztény kultúránk maradjon meg. Ez kevés. A keresztény kultúra nem üdvözít. Aki üdvözít, azt úgy hívják, hogy Úr Jézus Krisztus. És neki kell átadni a szívünket, és őt kell úrrá tenni, és az első helyen tartani az életünkben. Ha ez nem történik, akkor szépen lájtosodunk, egyre langyibbak vagyunk, megengedjük a bűnöket, kiegyezünk a bűnökkel, és észre se vesszük, csak távolodunk. Csak azt vesszük észre, hogy már nincs kedvünk úgy imádkozni, nincs kedvünk gyülibe menni, nincs kedvünk dicsőíteni az Urat, hogy már, mikor van már vége. Szóval, hogy jön ez a langyosság, közömbösség. És Jézus, tudjátok, hogy konkrétan figyelmeztet, hogy vigyázzatok, és sok tévét nézzetek, és a interneten lógjatok, mert onnan jön az üdvösség. Ugye nem ezt mondja, hanem vigyázzatok és imádkozzatok. Szerdán lesz ima alkalom. Hányan leszünk? Vigyázzatok és imádkozzatok. Tehát a vigyázáshoz egy konkrét cselekedetet kötött, hogy az imádkozásnak minden alkalmát ragadjátok meg. Persze lehet otthon is egyedül imádkozni, de a közösségi imának más az ereje, más a hatékonysága. Ezért nem szabad elhanyagolni a közösségi imát sem. Otthon is kell imádkozni, a belső szobában, és imádkoznunk kell itt a gyülekezetben úgy, hogy összejövünk, együtt vagyunk, és imádkozunk, és könyörgünk. Vigyázzatok és imádkozzatok, hogy kísértésben esetek, ez egy másik igehelyen van. Igen, mert a kísértő meg állandóan jön, és próbálkozik, és nyomja. És látjátok, hogy milyen erőteljes nyomás van a világon, a politikán keresztül, hogy mennyire, tehát ha belegondoltok, a politika az mindig, ugye, hogy is mondták régen, hogy a piszkos politika? Tehát mindig tele volt korrupcióval, meg sok-sok-sok gonoszsággal, de ennyire Isten elleni lázadással nem volt tele, mint most. Tehát ott van a lázadás mindenben. És a keresztény ellenesség egyre erősödik. Ugye Isten ellen, Jézus ellen. Tehát meglátszik, ahogyan, hogy az abortusszal kapcsolatban milyen bátran hoznak döntéseket. Mikor halljuk, hogy Amerikában valamelyik állam, már nem is emlékszem melyikre, hogy azt hozta olyan döntést, hogy egészen a szülésig el lehet vetetni a gyereket. Hogy annyira az élet ellenesség is teret kap a mai világban, és ugye a család ellenesség, látjuk, ahogyan működik, és ha végig gondoljátok, hogy zajlott ez a család ellenség, csak az én korosztályomban megfigyelhető volt. Amikor fiatal voltam, akkor a csöves korszak volt. Emlékeztek, idősebbek? Mi volt a nagyogennyük? Tehát ezek a csövesség arról szólt, hogy föllázadtak minden rend ellen, szabály ellen, és kivonultak a világból, akár csőlakók is lettek, innen van a csövesség, hogy akár csőlakók is lettek, tehát szinte hajléktalanként éltek, a szabadságra hivatkozva, és azt a szabadságot mondták, igazából egyfajta anarchisták voltak ezek az emberek, és minden szabályt, erkölcsi szabályt, társadalmi szabályt, tehát minden szabályt felrúgtak, és azt mondták, hogy a teljes szabadság ez az anarchia. Senki nem mondja meg nekik, hogyan. És ugye elkezdtek, és az is benne, abszolút, az igénytelenség. És hát igen, gyakorlatilag koszosan, büdösen éltek, annyira nagy szabadságban voltak.
Így van, és a hippi korszak, így van. Igen. Na és az történt, hogy a társadalomban is egyfajta változást indítottak el, és a szabados élet egyre elfogadottabb lett. És a szabados életnek a következménye, hogy nem kell házasság, csak legyünk együtt, aztán jöttek a gyerekek, aztán szétmentek a szülők, mert akkora nagy szabadságban voltak, hogy ők mindent megtehettek, és semmilyen szabály nincs, és ennek a következménye egy csomó sérült gyermek lett, akinek nem volt apja. És akiknek nem volt olyan családképe, ami pozitív lett volna, hanem ők az egész családban élést egy elszenvedői voltak gyakorlatilag, és olyan gondolkodásúak lettek, hogy már ők sem tudtak rendes családot létrehozni, és csak halmozottan sérültek lettek, és most már oda jutottunk, hogy minek a család. Fölösleges. Meg ugye az LMBTQ, nincs is férfi és nő, hanem, ja. Na szóval, hogy annyira eldeformálódik az egész világ, annyira lázadó, annyira minden, ami isteni rend, amitől áldott az ember, ettől elszakad, és ennek egyetlen egy célja van. Milyen célja van ennek? Káosz. A bevándorlásnak megint mi a célja? Ennek a nagy keveredésnek, amit csinálnak. Igen. És a célja az, hogy az Antikrisztusnak előkészítse az embereket, hogy mikor megjelenik, sokan nem fogják tudni, hogy miért mondjanak neki ellent. És ezért fogják alávetni magukat, mert már nincs ott az isteni rend az életükben, és nem értik, hogy miért kellene csinálni, hogy miért ne fogadják el ezt az új rendet, és ezt az új fickót majd, aki megjelenik, akit Antikrisztusnak hívnak, és ezért teljesen lerombolják a hagyományos értékrendet, amiben sokszor megjelenik az isteni értékrend. És ezzel teszik alkalmassá az emberek tömegeit, mert figyeljetek, az Antikrisztusnak nem lesz túl sok kínlódása Afrikába, ahol természeti népek vannak. Indiába sem, ahol 33 millió istent imádják. Pikpakra elfogadják ott az Antikrisztust, higgyétek el. Itt a keresztény világ az egyedül, ahol nagy bajba lenne az Antikrisztus, ha nem rombolják a keresztény értékrendet. És most ez zajlik, hogy ezt lerombolják, és most már a mi világunk, a keresztény világban is olyan zavar van, hogy most már egyre nyitottabb, és egyre nagyobb tágkarokkal várják majd, hogy jöjjön ez a hamis antikrisztusi szellem, és ez a személy is. És látjuk, hogy az interneten keresztül is, amit átküldtem, érdemes meghallgatnotok, megnézni Viberen is, és e-mailen is átküldtem, hogy milyen nagy rombolást végez az emberek személyiségébe, elméjébe, orvosilag kimutatható, hogy milyen nagy rombolást végez. Igazából többféle dologról is beszél, a jólétről is, de ami az agyba kimutatható rombolás, azok a számítógép és a függőségek. Tehát a sorozatfüggőség, a számítógép függőség, a játékfüggőség, hogy milyen elváltozásokat okoznak, és azt hozzák, hogy az ember pörgésbe kerül, és azért kell, hogy pörögjön az ember, és ez a legnagyobb veszélye ugye a utánunk következő nemzedékekre van,
ennek a legnagyobb veszélye, mert hogy az Isten igéje pedig úgy működik, hogyha elmélyülsz benne. Hogyha éjjel-nappal, ahogy mondja a Biblia. Hogy boldog ember az, aki az Úr törvényében gyönyörködik éjjel-nappal. Azt mondja egy másik helyen, hogyha úgy keresed, mint az ezüstöt, vagy az aranyat. Tévében lehet látni, hogy Ausztráliában hogy csinálják ezt. Egy detektor, és egész nap, 50 fokos hőségbe tűző napon, egész nap keresik az aranyat. Reggeltől estig. És örülnek, amikor egy ilyen kis bigyó aranyat találnak, és beledobhatják a kis dobozkájukba. És azt mondja a Biblia, hogyha az igéhez is így viszonyulunk, de hogyha benne van egy ilyen pörgésben az ember, és egyszerűen még agyi elváltozásokat is okoz, állandóan ez a dopamin függőségbe kerül, az ember nem tud elcsendesedni, mert az agy igényelni az újabb dopamin adagot, ami fog jönni, de akkor, hogyha belemélyedsz az igében. Mert amikor már elkezd hozzád szólni, az nagy örömet okoz. De ahhoz először el kell csendesedni. Ahhoz foglalkozni kell az igével. Na, mindegy, szóval érdekes folyamatok zajlanak a világban, de ma igazából nem is erről akarok beszélni, ez csak így zárójelbe, előzetes, ez volt az előétel. És akkor vegyük a lájtosabbat, jó? A lájtosabb változatot. Szóval, kedveseim, most, hogy tavasz van, többeknek van kis kertje, ugye dolgozunk a kertben. Mit dolgozunk a kertben? Az első, amihez hozzányúl sokszor az ember, az a föld. Ugye előkészíti a földet valamire. És beszél a Biblia arról, hogy mennyire fontos, hogy a föld jó legyen. Te is előkészíted a földet ültetésre. Ki az, aki zöldségfélét szokott ültetni, és azt a lányomon kívül, és azt ilyen kavicsos, köves földbe veti. Ki az, aki ezt csinálja? Ugye nem ezt csináljátok? Ha ilyen van, akkor valami talajcserét csinálunk, vagy kiszedjük a köveket. Tehát nagyon fontos, hogy jó földet készítsünk elő. És ugyanígy fontos a szívünkben is, azt mondja az ige, bár a Jézus által elmondott példázatának többféle értelme is van. Az egyik értelme az, ugye, azt mondja Jézus, hogy a világ a szántóföld. És mi, ahogy hirdetjük az igét, megy ki a mag, és ezért fontos, hogy hirdessük az igét, mert akkor megy ki a mag, és aztán ott kiderül, hogy kinek van jó föld előkészítve a szívébe, mert azok reagálni fognak az evangélium hirdetésre. De ez a példa, ez számunkra is figyelmeztetés, hogy a mi szívünkben se engedjük meg, hogy tele legyen mindenféle kövekkel. Milyen kövek vannak? Mik azok a kövek? Az életnek a kövei, amik belejuthatnak a szíveinkbe, és rossz földé teszik. Mondjatok ilyet. Keserűség. Nem szabad megengedni, hogy megkeseredjen a szívünk. Harag, megbocsátatlanság. Nem szabad engedni, hogy megbocsátatlanságok legyenek. Mondjunk még egyet. Irigység, gőg. Mondjunk még. Büszkeség. Makacság, nyakasság. Ítélkezés. Pletyka. Igen, mit mondtál, Misi? Ja, elégedetlenség is. Tehát a hálátlanság, elégedetlenség, hitetlenség, langyosság, közömbösség. Ezeket sem szabad megengedni. Hanem jó földnek kell megtartani a szívünket. És ez a te feladatod és az én feladatom, hogy a szívem jó föld maradjon. Ne langyosodjon el, ne közömbösödjön el, ne sértődjek meg, ne bántódjak meg, ne keseredjek be, stb. Amiket felsoroltunk.
Mert hogy csak jó földbe lehet vetni, és milyen magokat vetünk oda? Jó magokat. Ugye azt is megválogatjuk, hogy honnan szerzünk be magokat. Az is fontos. Mert hogyha kapsz valakitől egy magot, és fogalmat sincs, és lehet, hogy már több éves, és egy csomót dolgoztál, beleveted a földbe, és várod, hogy kikeljen, és nem kell ki. Tehát fontos az, hogy meg legyél győződve, hogy jó magot vetsz, ha már annyit dolgoztál a földdel. És hol van a jó mag? A Biblia, jó, most ez tablet, nem mutogatom, mert ezen interneten minden van. Tehát a Biblia, az ige, Isten igéjéből veheted a jó magot. És tudjátok, a szív, mert a szívünk az a föld, ahova kerül a mag. A Biblia figyelmeztet bennünket a szívünkkel kapcsolatban. Mivel? Mit mond a szívünkről a Biblia? Milyen szívünk? Hogy ne kőszívünk legyen, igen. Tisztán tartsuk. Na? Ne keményítsük meg a szívünket. Őrizzük. Igen, őrizzük. Mitől őrizzük meg? Tehát ez egy fontos dolog, hogy féltve őrzött dolognál, minden féltve őrzött dolognál jobban óvd a szívedet, mert abból indul ki minden élet. Tehát magyarul nagyon vigyázz arra, hogy mit vetsz a szívedbe, mert ki kell. Mert abból valami gyümölcsöt vagy jó, vagy rosszat aratni fogsz. Mit engedsz a szívedbe? Ezért a Biblia olyan kifejezést használ, hogy őrizd a szívedet, mint amikor egy katonát beállítanak egy vár kapuba, hogy őrizze, és ellenőrizze, hogy kik jöhetnek be, és kik nem. Tehát, hogy ilyen módon őrizd, óvjad a szívedet, és figyeld és vigyázd, hogy mi mehet, és mi nem mehet be. És miért? Van még egy nagyon furcsa ige az igében. Mit mond a világ a szívünkkel kapcsolatban? Igen, azt a Biblia mondja, de igaz, amit mondasz, így van. Tehát ahol a kincsünk, ott van a szívünk is, ezt mondja. De mond még egy dolgot. Tehát a világ azt mondja, ugye, hogy hát nem tehetünk róla, a szívnek nem lehet parancsolni. És igen, sőt, még különben mi hívők is mondjuk azt, hogy hogy vizsgáljuk a szívünket, és hogy amire a szívünk rádobban, de azért van a Bibliának egy figyelmeztetése. Pont azért, mert ha ezt az igét nézzük, hogy minden féltve őrzött dolognál jobban óvd a szívedet, ha nem óvtad a szívedet, bementek oda olyan dolgok, akkor olyan dobbanások lesznek, hogy te is megdöbbensz rajta. Döbbenetes dobbanások. És azt mondja a Biblia ezért, hogy csalárdabb a szív mindennél, ugye? Olvassuk is föl, ezt Jeremiásnál mondja. Tehát, hogy nagyon oda kell azért figyelnünk, és ezért figyelmeztet, hogy óvd a szívedet, és vigyázz. Csalárdabb a szív mindennél, tehát Jeremiás 17:9, javíthatatlan, ki tudná kiismerni. És ezért mit mond a Biblia? Hogy új szövetséget kötök veletek, és mit mond még? Egy kulcsmondatot. Új szívet adok. Tehát, hogy te újjászülettél, megtértél, kaptál az Úrtól egy új szívet. Hogy ez a családság kikerüljön a szívünkből. De akkor is óvni és őrizni kell, akármit nem szabad beengedned oda,
mert könnyen rossz gyümölcsök fognak teremni, hogyha rossz magot vetsz. És aztán könnyen szembe kerülsz az igével, és aztán már nem az igének a cselekvője vagy, hanem az igének az ítélő bírája. És jaj annak az embernek, aki az igét ítélgeti. És tudjátok, milyen nagy divat ez a mai világban? Hogy nem elfogadjuk az igét, nem engedelmeskedünk, hanem ezt elfogadjuk, azt nem fogadjuk. És akkor kiválogatjuk az igéből, hogy mi az, ami nekünk jó, mi az, ami nem jó. És már is megítéled az igét, és azt mondod egy részére, hogy nem jó. Miközben Isten azt mondja, hogy a teljes írás Istentől ihletett, és hasznos a feddésre, megjobbításra, az igazságban való nevelésre. Szóval nem szabad szembe kerülnünk az igével, és ezért óvni kell a szívünket. És kaptunk az Úrtól egy olyan szívet, amit meg kell őriznünk. Mert amikor újjászülettél, akkor alázatos lettél. Azért tudtál újjászületni, mert alázattal fogadtad az igét, a belénk oltott igét. És engedelmeskedtél az igének, azért tudtál újjászületni. És ezt a szívet kell megőriznünk, ezt az alázatos, engedelmes, tiszta szívet kell megőriznünk. Nem beszél a Biblia arról is, hogy a szívünk, és inkább itt már a gyülekezeti szintre viszi, hogy a gyülekezet is olyan, mint a szántóföld, és vagy akár maradhatunk még abban is, hogy a világban van hirdetve Isten igéje, mint szántóföld, abba ez a mag bejut, és megtérnek emberek. És azt mondja Jézus, hogy eljön az ellenség, és ő is vett hasonló, a búzához hasonló magokat. De amikor ki kell, akkor már látszik, bár azt mondják, hogy hasonlít a búzára a konkoly, de nem az, hanem az egy mérgező növény. És azt mondja Jézus, hogy úgy néz ki a gyülekezet, az Isten népe is, hogy ott van a búza is, és a konkoly is. És aztán azt kérdezik a tanítványok, hogy elmenjünk, kitépjük-e a konkolyt. És azt mondja Jézus, hogy nem, hagyjátok. Tehát, hogy ez nem a mi feladatunk, hogy megítéljünk embereket ilyen módon. A bűnt, azt igen, azt meg kell ítélnünk. De hogy ki a búza és ki a konkoly, azt nem a mi feladatunk, mert azt mondja Jézus, hogy ti kiszaggatnátok a búzát is a konkollyal együtt. Úgyhogy ismertünk ilyen gyülekezetet, ahol olyan jól kiszaggatták a konkolyt, hogy nem maradt senki a gyülekezetbe. Ezért nem bízza ránk, pásztorokra, ezt a munkát. Aztán beszél arról János 12:24-ben, hogy a búzaszem, amit elvetnek. Emlékeztek erre? Mit kell tenni a búzaszemnek? Meghalni. Na, itt ez már egy kicsit magasabb. Tehát ez már nem a tej eledele, hanem ez már egy kicsit keményebb beszéd. János Evangélium a 12:24-ben beszél erről. Bizony mondom néktek, ha a búzaszem nem esik a földbe, és nem hal meg, egymaga marad. De ha meghal, sokszoros termést hoz. És utána beszél arról, hogy aki szereti az életét, elveszíti, aki pedig gyűlöli az életét, e világon örök életre őrzi meg azt. Szóval a búzaszem. Ha mi ragaszkodunk a búzaszemünkhöz, akkor megmaradunk, de nem lesz gyümölcs.
gyümölcstelenül, csak az egy szeme önmagában fog megmaradni. Ahhoz, hogy gyümölcsöt teremjen, be kell dobni a földbe. Ha a földet azt nézzük, hogy az a világot jelképezi, akkor el kell mennünk a világba, és ott meghalnunk. Miközben hirdetjük az evangéliumot. Hogy elhal. Mert hogy nem a magunk akaratát cselekesszük. Tehát a meghalás az, amikor már az egyéni ambíciók kihalnak. Amikor már nem én vagyok a fontos, hanem azt nézem, hogy mi Isten akarata, és neki akarok hasznot hajtani. Tehát az ambícióknak, az egónak kell meghalnia. És hogyha nem hal meg, akkor egymaga marad. De ha meghal, és bátrak vagyunk, bátran képviseljük Jézust, annak ellenére, hogy lehet, hogy gyalázatot kapunk érte a világtól látszólag, de nem csak gyalázatot fogunk kapni, hanem sok gyümölcsöt is fogunk látni, akik a mi beszédünk miatt elkezdenek hitre jutni. Mert az evangéliumban Isten ereje van. És miközben szóljuk az evangéliumot, és nem törődünk a gúnnyal, a csúfolódással, közben emberek szívébe fog betalálni az ige, és az emberek meg fognak változni. Mert abban Isten ereje van. A Szent Szellem elkezd együtt dolgozni az evangéliummal, és sok csodát lát az ilyen ember. Sok csoda történik a környezetünkben. Aztán beszél egy más típusú növényről is, és ugye most már nőnek a növények. Jézus azt mondja, hogy én vagyok a szőlőtő. Tehát kezdtük a répával, zöldséggel, de ez csak az én gondolatom volt. Utána ugye búza, és most már a szőlő. Kinek van szőlője? Otthon. Mit csináltatok vele tavasszal? Megmetszettük. És állítólag, nekem is van szőlőm, de még se csináltam, hogy a régiek azért, hogy ne minél kevesebb betegség maradjon a szőlőn, a szőlőnek a szára, a vastag szára olyan, hogy ilyen háncsos, és leválik róla, állandóan levedli a háncsát, és mindig megújul. És hogy állítólag ezt régen ledrótkefézték, leszedték, hogy a bogarak és a gomba betegségek ne tudjanak ott a háncs alatt megbújni. Hanem ezt a laza réteget, ezt mindig leszedték, lekaparták, ledrótkefézték a szőlőről, tehát megtisztították a szőlőt, hogy több gyümölcsöt teremjen. És beszél erről, igen, metszés is fontos, és a tisztítás is. És Jézus ezt mondja magáról, én vagyok az igazi szőlőtő, és az én atyám a szőlős gazda. Azt a szőlőveszőt, amely nem terem gyümölcsöt, én bennem lemetszi, és amely gyümölcsöt terem, azt megtisztítja, hogy még több gyümölcsöt teremjen. Ijesztő, nagyon szép a kép, de ijesztő is. Azt mondja, hogy amelyik nem terem gyümölcsöt, azt a szőlőveszőt lemetszi. Megint a fekete-fehér. Tehát Jézus nem hagy itt árnyalatot, hanem feketén-fehéren mondja, ha nem teremsz, lemetszük. Ha teremsz, akkor pedig megtartjuk. Megtisztítja, azt olvastuk, hogy amely gyümölcsöt terem, azt megtisztítja, hogy még több gyümölcsöt teremjen. Ti már tiszták vagytok az ige által, amelyet szóltam nektek. Tehát hogyan tisztít meg? Az ige által, amelyet szólt, amely le van írva. Tehát az ige nem csak épít, hanem tisztít is bennünket.
és ugye megtart, és felépít, és sok-sok mindent végez, de ebben a példázatban ezt emeli ki Jézus, hogy az ige tisztít. Ti már tiszták vagytok az ige által. Ahogyan a szőlővessző nem teremhet gyümölcsöt magától, ha nem marad a szőlőtőn, úgy ti sem, ha nem maradtok én bennem. Ez is mennyire világos és egyértelmű, hogy a szőlővessző nem önmagában lóg ott a lugason, hanem van egy gyökérzet, van egy szár, és abból jönnek a szőlővesszők. És nézzétek, akiknek van így gyümölcsfátok, amikor lemetszük a gyümölcsfát, vannak olyan gyümölcsfák, talán most cseresznye ágat láttam, amit lemetszettem, de az őszi barackkal is sokszor így járok, hogy lemetszem, kidobom hátra, 2 hét múlva ránézek, és már virágzik. Pedig le van metszve. De gyümölcsöt sose fog érlelni. És nem egyből hal el, hanem egy folyamat. Itt van a kertészünk, a Budavári Tibi testvérünk tudna erről legtöbbet beszélni, mert neki ez a munkája sokszor. Sokkal többször végez ilyet, mint mi. És ezért azt mondja, hogy nem teremhet gyümölcsöt magától, ha nem marad a szőlőtőn. Tehát mi arra vagyunk rendelve, hogy a szőlőtővel össze legyünk kapcsolva. Mert nem önmagunkban van nekünk áldásunk, hanem attól, hogy a szőlőtőn rajta vagyunk. Úgy ti sem, ha nem maradtok én bennem, nem fogunk gyümölcsöt teremni. Én vagyok a szőlőtő, ti a szőlőveszők. Aki én bennem marad, és én ő benne, az terem sok gyümölcsöt, mert nélkülem semmit sem tudtok cselekedni. Megint milyen világos beszéd, értsétek meg, nélkülem semmit nem tudtok cselekedni. Amit nélkülem tesztek, az egóból van, és nagyon rossz gyümölcse lesz annak. És Jézus azt mondja, hogy ezért meg kell halnunk, és nélkülem nem tudtok cselekedni, csak velem egységben, összekapcsolódva. Ezért kulcs fontosságú, ne választódj le a szőlőtőről. A közömbösség se válasszon el a szőlőtőtől. Semmi ezen a világon ne válasszon el a szőlőtőtől. Hanem minden féltve őrzött dolognál jobban óvd a szívedet. És az igét vidd, az igét engedd, hogy az ige építsen. Ha valaki nem marad én bennem, kivetik, mint a lemetszett vesszőt, és megszárad, összegyűjtik valamennyit, tűzre vetik, és elégetik. Számomra itt van egy olyan ige, nagyon divatos mostanában azt hirdetni. Vannak, akik azt hirdetik, hogy igazából nincs is pokol, hogy mindenki üdvözülni fog, még az ördög is, és hogy de ennek sokféle árnyalata van, tehát van, aki csak lájtosabb, és azt mondja, hogy aki egyszer megtért, az soha nem veszítheti el az üdvösségét. De ebben a példázatban világosan mondja Jézus, hogy aki nem marad a szőlőtőn, azt lemetszik, tűzre vetik és elégetik. Elég egyértelmű. Pedig korábban rajta volt a szőlőtőn. Csak elfordult. Csak elkezdett bűnben élni, elkezdett leválni, leválasztódni. És azt mondja Jézus, hogy ha nem marad én bennem, kivetik, mint a lemetszett vesszőt, és megszárad, összegyűjtik, valamennyit tűzre vetik, és elégetik. Ha megmaradtok én bennem, és beszédeim megmaradnak ti bennetek, akkor bármit akartok, kérjetek, és megadatik nektek. Az lesz az én atyám dicsősége, hogy sok gyümölcsöt teremtek, és akkor tanítványaim lesznek.
És akkor szeretném még ezt is kihangsúlyozni, hogy ahhoz, hogy gyümölcsöt terem, nem kell erőlködni. Tehát a fámat még sosem láttam erőlködni, hogy gyümölcsöt teremjen, hanem csak egyszerűen rajta voltak az ágak. A szőlő is rajta maradt a szőlő tőkén, és úgy magától termett. Tehát, hogyha össze vagy kapcsolódva az Úrral, élő, bensőséges kapcsolatodon az Úrral, gyümölcsöt fogsz teremni, mert erre vagy elrendelve. Ezért ez egy kulcs, és ez egy nagyon fontos. Még egy-két mondat is befejezem. Ahogyan engem szeretett az Atya, igen, az lesz az én Atyám dicsősége, hogy sok gyümölcsöt teremtek, és akkor tanítványaim lesztek. Ahogyan engem szeretett az Atya, úgy szeretlek én is titeket. Maradjatok meg az én szeretetemben. Ha parancsolataimat megtartjátok, megmaradtok szeretetemben, ahogy én mindig megtartottam az Atyám parancsolatait, és megmaradok az ő szeretetében. Ezeket azért mondom nektek, hogy az én örömöm legyen bennetek, és örömötök teljessé legyen. Ámen. Tehát ezért mondta el ezt a példázatot, hogy az én örömöm legyen bennetek, és az örömünk teljessé legyen. Dicsőség Istennek, és ezzel be is fejeztem a mai lájtos tanítást. Álljatok fel, és imádkozzunk, hogy és vizsgáld meg a szíved, és ne engedd meg a közömbösséget, ne engedd meg a langyosságot. Most még csak a jó idő jön, aztán jön a nyár. A nyarat nem adjuk oda az ördögnek, hanem a nyarunk is, a telünk is, a nappalunk és az éjszakáink, minden az Úré, minden az Istené, ezért a szívedben ne engedd be a langyosságot, akár merre jársz, akár merre mész, hanem amikor ide jövünk Isten házába, legyél buzgó, legyen a szíved lelkeddel dicsérd az Urat, mert ő méltó rá. Tudjátok, nem azért dicsérjük, mert minden szuper nekünk, és Hawaii Dizsi van, hanem azért dicsérjük az Urat, mert ahogy úrvacsoráztunk, ő mindent megtett értünk, hogy örök életünk legyen, hogy kapcsolatba lehessünk az Úrral, hogy a menny minden áldásából részesülj, hogy te az áldások alatt éld az életed, és az örömhírt, az evangéliumot tud hirdetni az embereknek. És ezért méltó a dicséretre, mert örök életet adott nekünk. Urunk, köszönjük neked, köszönjük a bíztatást, a bátorítást, a te igédet. Köszönjük neked, Uram, hogy egy kicsit az ige alapján is kertészkedhettünk. Uram, hálát adunk a tavaszért, hálát adunk a kertjeinkért, hálát adunk, hogy ott is sokféle munkát elvégzünk azért, hogy aztán ehessük annak a gyümölcsét. Uram, imádkozom azért, hogy mi is maradjunk meg a szőlőtőn, hogy sok gyümölcsöt teremjünk. Uram, hogy az életünk áldásul legyen mások számára, sokak számára, és ebben a világban is tudjuk ezt a jó gyümölcsöket adni az embereknek, a szeretetet, az örömet, a békességet, az örömhírt, a jó hírt. Uram, a szívességet, jóságot, hűséget, mindent, ami csak megterem a szívünkben, hogy ezt tudjuk adni. Uram, Jézus nevében legyen áldott így az egész gyülekezet, és munkáld a szívünkben, hogy bátrak legyünk az evangélium hirdetésben, és a gyümölcs termésben meg kitartóak és hűségesek. És köszönjük neked, Uram, hogy a te szellemed végzi ezt a jó munkát bennünk. És imádkozom, hogy tarts távol tőlünk minden hidegséget, közömbösséget, ne tudjon az ördög elválasztani tőled semmivel, mert megvan írva, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelmek, sem jelenvalók, sem elkövetkezendők nem választhatnak el bennünket az Isten szeretetétől, amely megjelent irántunk az Úr Jézus Krisztusban. Köszönjük neked ezt, Uram, és mi sem távolodunk el tőled, hanem akarjuk ezt a tüzet a szívünkben, munkáld, Uram, hogy a Szent Szellem tüze égjen bennünk, és hittel teljesek legyünk, és engedelmesek. Amen.